Boldogan jelentem be nektek, hogy a következő időszakban az Oriflame Velozofy nagyköveteként fogok megosztani tartalmakat a márkáról, a termékekről, a filozófiájukról, hogy hogyan kapcsolódunk mi, hogyan jelennek meg termékeik az én életemben, és miért tudok maximálisan azonosulni velük. A Wellness by Oriflame átváltozott, új neve a Velozofy, egy új márka, ami tükrözi a jóléttel kapcsolatos filozófiájukat. Elsőként ezt a Wellness Packet szeretném közelebbről megmutatni nektek. A napi rutinom részévé vált, mivel tartalmazza azokat a vitaminokat, astaxantin, omega-3 és multivitamin együttesét, amire a szervezetemnek szüksége van. Úgy állították össze, hogy segítsen a mindennapok lendületét megtartani, mindez egy szuper praktikus csomagolásban, ami akár a táskánkban is elfér. Minden nap étkezés után veszem be, mellette pedig természetesen figyelek a megfelelő táplálkozásra és folyadékbevitelre. Én az egyszerűségre és a természetességre törekszem az étkezés területén is, a Wellness Packkel pedig be tudom vinni azt a pluszt, ami biztosítja az egészségemet.